Ünnepélyes szalagátvágással kezdődött az idei Paszabi Szőttes Nap. A községben új játszóteret avattak, melyre a Magyar Falu programból nyertek közel 5 millió forintos forrást. Az eseményen részt vett többek között Soltész Miklós egyházi és nemzetiségi kapcsolatokért felelős államtitkár. A politikus szerint a vidéki élet értéket jelent, a kormány ezért számos formában támogatja a helyiek életkörülményeit. Családtámogatási rendszer, a Magyar Falu program és a közösségeknek a támogatása segít, de hát a helyi embereknek a döntése, a vezetőknek és az ítéleknek a döntése, hogy azt a szülőfalut vagy szülőtelepülést, amit megkaptak, megörököltek őseiktől, azt megmentik-e, tovább viszik-e vagy sem. És ezért is örömteli a Paszabi Szőttes Fesztivál, hiszen ez egyik oldalról mutatja a hagyományt, és a hagyomány őrzését és tiszteletét. Ez mindenképp szükséges, hiszen szüleink, nagyszüleink és őseink tisztelete nélkül tulajdonképp mondhatnám azt, hogy meg sem érdemeljük az életet, de másik oldalról pedig azért is megérdemlik az itteniek a segítséget, mert a jövőre is gondolnak. Mi jött szám a két minta között, akkor már, hogy eltévesztett, akkor ki kell szedni, és akkor akkor most nem rontott miatt. Nem. A községben működő szövőház a település évszázados hagyományát őrzi. Az itteni lápos, ingoványos terület nem kedvezett a búza, a kukorica termesztésének. A helyiek a halászat, madarászat mellett a kenderfeldolgozással foglalkoztak. Minden család maga állította elő ruházatát. A Paszabi Szőttes ebből a munkásságból alakult ki. Idén 19. alkalommal került megrendezésre, hát sajnos 2 évet kimaradt a pandémia miatt, de elég nagy a lelkesedés, ezt mindig várják a településen, egyrészt azért, mert nyilván gasztronómia is van benne, de ez nekünk azért fontos, mert meg tudjuk mutatni azt, ami a legfontosabb a településünknek, a Szőttes, hiszen ez egy több mint 100 évre visszatekintő hagyomány már itt, és nagyon örülünk annak, hogy ezt még ma is űzik az asszonyok, tehát ez a szövőház, ami itt mögöttem van, itt valóban minden nap szőnek az asszonyok, és most már el tudtuk érni azt, hogy át tudjuk fiatalítani egy kicsit a szövésnek a tudományát, és így tovább tudják vinni ezeket a hagyományokat. A Paszabi Szőttes a megyei értéktár gyűjteményében is szerepel. Sokszor egy-egy emberen múlik, hogy egy néphagyomány, egy hagyományos mesterség, egy népszokás fennmarad-e. Paszabon olyan szerencsés helyzet volt, hogy egy Túr István nevű néptanító a 20-30-as években ezt felkarolta, és ezt a hagyományt éltetik a mai napig is. Nagyon fontos, hiszen a hagyományainkból táplálkozunk, a jelenünk és a jövőnk is. Nagyon szép dologról van szó egyébként. Többen fiatalok is tudják ezt a mesterséget, és éltetik ezt a hagyományt. Minden településnek megvan a saját szerepe a megyében, az országban, a nemzet továbbélésében, továbbvitelében nincs szerepkör nélküli település, mindegyiknek meg kell találni a saját hagyományát, és azt kell ápolni, mint ahogy a paszabiak ezt teszik már évtizedek óta. A községben az elmúlt években számos beruházás történt. A most átadott játszótér mellett bölcsőde épült, megújult az óvoda, a polgármesteri hivatal és a védőnői szolgálat. A parókia épülete mellett székelykaput is avattak.